Csendes napot tartott a Kisteleki Református Egyházközösség. Szabó János Bence lelkésszel beszélgettünk a nap céljáról és a programokról. Csendes napot tartott a Kisteleki Református Egyházközösség itt Kisteleken a szombati napon. Ezzel kapcsolatosan kérdezzük Szabó János Bence lelkészt. Köszöntöm Önt, kicsit beszéljünk is erről a napról, hogyan is zajlott és mik voltak pontosan, hogyan is zajlik egy ilyen. Köszönöm, én is köszöntöm a kedves nézőket. Igen, ez egy csendes nap volt, ez egy ilyen érdekes kifejezés rá. Ez általában egy ilyen egész napos programot takar. Itt is úgy nézett ki, hogy már reggel 9-től gyülekeztünk itt a múzeumkertbe, és utána pedig hát programokkal készültünk, felnőtteknek is, meg gyerekeknek is, tehát ilyen próbáltuk a korosztályt ezt minél szélesebbre tárni, hogy bárki jöhessen, akinek van kedve. És hát ez úgy nézett ki, hogy ilyenkor azért hívjuk csendesnek, mert hogy magunkba elcsendesedünk, és hát az Úrra figyelünk, szóval itt ez volt a cél, hogy egy kicsit tényleg Istenre figyelhessünk meg arra, hogy ő mit mond, úgyhogy ehhez igazodtak a programok is. A gyerekeknek is volt külön ilyen bibliai foglalkozás, hogy Salomon királya, meg az ő bölcsességével foglalkoztak, mi pedig a felnőtteknél az úgy nézett ki, hogy két ilyen bibliai előadás volt, vagy tanítás, a gazdag ifjúnak a történetét néztük, ahogy ő ott közeledett Jézushoz, meg hogy mi történt velük utána, hogy hogyan reagált erre Jézus. Mert szegény gazdag ifjú elég jónak tűnt az emberek szemébe, csak aztán a történet vége mégis az, hogy megszomorodva elment, és erről volt szó, hogy lehet ez, hogy az ember, ha a saját jóságára hivatkozik, akkor mégsem biztos, hogy az elég jó lesz Isten előtt. Ugye ezt is mondja a végén, ez volt a záró akkord, hogy Jézus azt mondja, hogy az embereknél ez lehetetlen, de Istennél minden lehetséges, úgyhogy ez volt a napnak így a végkicsengése, hogy az Úrnál nincs lehetetlen, ő rá lehet bízni az üdvösségünket. Tehát így nézett ki egyébként a program, hogy volt két előadás, utána hála Istennek elég sokan voltunk, úgyhogy ilyen kisebb csoportokra oszlottunk, és akkor ott lehetett így mindenkinek megosztani a maga gondolatát, meg beszélgetni még az elhangzottakról. Volt egy közös ebéd, ott a gyerekek is nyilván mindannyian együtt ebédeltünk, Kecskemétről jöttek református testvérek, akik elvállalták, hogy erre a hát 65, közel 65 főre itt helybe főztek, úgyhogy gulyásleves meg palacsintával. Sikerült vendégül látni a résztvevőket, és délután még volt két bizonyságtétel, ami hát azt jelenti, hogy ez nem kimondottan egy bibliai szakasznak a magyarázata volt, hanem olyan alkalmak, ahol hát egyszerű, mondhatjuk, hogy laikus emberek, vagy hétköznapi templomba járó emberek, hívő emberek beszéltek arról, hogy mit vagy hogyan élnek meg, hogy mit jelent nekik a hitük. Az egyiknek az apropója az volt, hogy van a gyülekezetünkben egy idősebb házas pár, akik most ünnepelték a 60. házassági évfordulójukat, és akkor megkértem a Sanyi bácsiékat, hogy mégis osszák már meg itt a nagy érdeművel, hogy tartotta meg őket az Úr ennyi ideig egymás mellett, és nagyon épületes volt az ő beszédük, és meg volt egy fiatalabb testvérő pedig Újszegedről jött, és ő is beszélt erről, hogy hogyan éli meg a hitét, és az említett záró akkord az így a nap végén volt, amikor a gazdag ifjúnak a legvégén történt dolgokról beszéltünk, tehát délután 4 óra körül ért véget így a hivatalos része ennek a napnak, és azután még egy kicsit így maradtunk, beszélgettünk, egy kis ilyen kötetlen beszélgetés volt, és utána sürgősen pakoltunk, mert közeledett az eső, de nagyon hálásak vagyunk az Úrnak, mert délelőtt még a nap is szépen sütött, úgyhogy majdhogy nem a pakolás legvégét megvárta az Úr az esővel, úgyhogy csak ezután szakadt le az ég. Ezen felül még mit tudhatunk így az egyházközösségről, milyen programok vannak, vagy hogyan zajlanak itt a mindennapok nálatok? Zajlanak a mindennapok nálunk. Hát volt sor most a nyáron is, meg az elmúlt vasárnap is volt egy keresztelő,
Úgyhogy ilyen is történik. Most pont változás van így az alkalmak tekintetében is, mert eddig csütörtökönként tartottunk bibliaórát, illetve bibliaiskolát, mostanában a bibliaiskola volt, ahol így a biblia könyvein mentünk sorba, és azokkal ismerkedtünk. Most ez, hát én nekem ilyen kötelező elfoglaltságom adódott egy hónapban egyszer a csütörtökökön, de hogy ez ne borítsa a rendet, ezért átraktuk szerdára, úgyhogy mostantól szerdán fél hattól van, nem csütörtökön, hanem szerda fél hattól van ez a bibliaiskola. Valamint már ezzel próbálkoztunk korábban is, csak akkor kicsit így az én szabadidőm hiányában ezt megszenvedte a gyülekezet. Most visszatértünk hozzá, mert felszabadult valamennyi időm, és már nem tanulok, nem vagyok egyetemista, és így szabadult fel időm, és egy ilyen ima órát rendszeresítünk vasárnapokon, amikor így összegyűlünk, és hát az a cél, hogy a tagok, gyülekezet tagjai megosztják egymással nehézségeiket, örömeiket, mi történt, egymásért is, közösségért is imádkozunk, meg tényleg hát azért találunk ima témát mindig, úgyhogy ez az, amit most még így vasárnap délutánra rendszeresítettünk. Ezek mellett tervben van még, hogy konfirmációs, ilyen felkészítő, hát mondhatjuk, hogy tanfolyam, hogy olyat indítunk, mert járnak ide a gyülekezetbe olyanok, akik hát vagy meglettek keresztelve, de nem konfirmáltak, vagy esetleg máshonnan jöttek át, és szeretnék megerősíteni azt, hogy ők a református hithez ragaszkodnak, úgyhogy még ez az, ami így alakulóban van. Hát ennek még konkrét időpontja nincs, mert ez majd a jelentkezők szabad idejétől függ, hogy ez mikor lesz. Megtartották a Rotunda energetikai fejlesztésének záró rendezvényét az Emlékparkban. A rendezvényen stábuk is részt vett. Számottevő beruházás valósult meg az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékparkban. A pályázat eredményeként modern, gazdaságos, megújuló energiaforrást használó épületté vált a feszti körképnek és számos állandó kiállításnak helyét ad a Rotunda. A projekt 1 milliárd forint Európai Uniós támogatás segítségével valósult meg. Ez visszanemtérítendő támogatás, amely az elszámolható költség 100%-át finanszírozta. A projekt záró rendezvényét szeptember 29-én tartották. A Rotunda épületének energetikai fejlesztése az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékparkban című környezeti és energiahatékonysági operatív programból finanszírozott projekt. A záró rendezvényen Kertész Péter, az Ópusztaszeri Emlékpark ügyvezető igazgatója köszöntötte a résztvevőket. Sok szeretettel köszöntöm őket. Tényleges munkát pedig 53 évvel ezelőtt kezdődtek el. 45 év
kiírták az Augusta-szeri Nemzeti Történeti Emlékpark múzeum épületének terv pályázati felújítását. A rotunda 10 év alatt kalandosan megszakításokkal épült fel, helyet biztosítva a számos kiállítás mellett Vesztiárvár a magyar bejövetele című környékének. Az épület szerkezete és életé miatt is egyedi és különleges. Megépítése óta a rotunda több kisebb felújításon esett át, azonban nagyobb munkálatok csak 2010-ben történtek rajta. Szerencsésnek mondhatom magamat, hiszen az akkori fenntartó munkatársaként már jól vállalkozhattam a látható barát fejlesztést célzó projektet. Ekkor, vagyis 2010-ben már elkészült egy energetikai tanulmány a teljes épületről. A tanulmányból kiderül, hogy a rotunda az akkori energetikai követelményeknek sem teljesen felel meg. A 80-as évek belső képviselete megérett a az új fűtő szervezhető rendszer pedig becserélésre, új kiépítésre vált szükségessé. A világítási rendszerben a még meglévő hagyományos izzókat, lámpatesteket alkalmaztuk, az acélszerkezetű nyílászárok pedig állandó hűtőt képeztek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ma, 2023. Szent Mihály napján igazodva a külseink hagyományához, hiszen ez a nap a paraszti kultúrában elszámoltatások ideje, büszkén számolhatok be önöknek arról, hogy 6 éves előkészítő munka után kevesebb, mint egy év alatt a szükséges munkákat elvégezték. A nemzeti kincseinknek helyet adó épületünk energetikai korszerűsítésének eredményeként 6000 négyzetméteres terület hűtechnikai adottságait javítottuk, modernizáltuk az épület fűtési, szellőztetési és melegvízrendszereit, megtörtént a világítási rendszerek korszerűsítése, energetikai átalakítása, illetve forintnak megfelelő energiamenedzsment rendszerek, napelemes és talajszondás geometrikus energiahasznosítás bevezetésre került. Elvégeztük a nyílászárok cseréjét és a homlokzati hőszigetelés kiépítését is. A legtöbb múzeumi épületen végzett munkát nagyban nehezíti a műemlék környezet, de nálunk ezt még hatványozottabbá tette, hogy kiemelt régészeti lelőhely és Natura 2000-es terület is vagyunk. Ezért nem csak az örökségvédelemre, hanem a madárvédelemre is kiemelten kellett figyelni. Hatalmas kihívást jelentett a munkafolyamatok beütemezése folyódon, hogy a látogatókat a felújítás ne zavarja, hiszen az emlékpark folyamatosan megtekinthető volt a kivitelezés alatt is. Az új beruházásnak köszönhetően a nálunk biztosítani megfizethető, fenntartható és megbízható modern energiát, ami lehetővé teszi a műtárgyak számára egy automatizált rendszerek keresztül az ideális hőfok és levegő páratartalom kialakítását. Ezt követően Farkas Sándor, az Agrárminisztérium parlamenti államtitkára, miniszterhelyettes, a térség országgyűlési képviselője méltatta a fejlesztést. A magyar kormány 2010 óta a stratégia
vásárolta, gáztárolókat, amiket ír, amire készülve, ha már elmondhatjuk, hogy jelentős tartalékkal állunk ennek a tél biztonságos gázállátásáról is. 2010-hez képest pedig Magyarországot kettő helyet már 6 gáz interkonnektor köti össze a világgal, és az egyetlen eddig kimaradó szomszédja a Szlovéniával is a múlt hónapban jelentős lépéseket tettünk a vezeték építésére. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Mára bebizonyosodott, hogy a jó döntés, amikor elhatároztuk, hogy a jövő az atom, a szolár és a geotermikus energiára építjük. Az elmúlt évtized fejlesztései a tavalyi rekordmértékű kapacitás bővítés eredményeként hazánkban a napelemek részaránya, amely is tapasztalható, az energiamixben európai összevetésben a harmadik, világviszonylatban pedig a hatodik pozíciót jelenti. A gyors fejlődésből felülvizsgált prognózis szerint már a 2030-as évek elejére eltűnik érni a teljes szuverenitásunkat állam terén. És ide tartozik, hogy a feszített tempójú fejlesztések mellett figyeljünk a családok, vállalkozások teherbíró képességére is, ezért már a kormány néha sok kritika éri, de mégis azok a költségek, a rezsiköltségek csökkentése meghozza az eredményt minden család életében. Aminek a sikerét jelzi, hogy ezt a számos ország már tőlük jelentőségben átvette és átveszi. Összefoglalva, az energetikai korszerűsítés ma nem csak környezetvédelmi szempontból, hanem gazdasági és geopolitikai okokból is kiemelkedően fontos. Majd Nagy János, miniszterelnök irodát vezető államtitkár, aki Magyarország kormánya nevében köszöntötte a jelenlévőket. Minden elismerésre, hogy a 35 fokos hőség ellenére olyan derekesen dolgoztak, amely nélkül most nem állhatnánk itt, köszönet és hála érte. Nélkülük alig ha állhatnánk itt, nélkülük alig ha ünnepelhetnénk hazánk és Európa legnagyobb eseményét, a fesztivált. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ópuszta szel nekünk, magyaroknak a honfoglalás, a szerződés, a törvény, a haza, a föld, a magyar sors és a magyar örökség szimbóluma. A hagyaték, amit őseinktől kaptunk. A hely, ahol őseink először sátra vertek. A hely, ahol egymással azt tanácskoztak. A hely, ahol akár elődeink, mi is szerinteink együtt vannak, hogy megértjük, kik vagyunk, és legfőképpen. Mert hogy a magyaroknak van egy visszatérő rémálmuk. Az 500 évi sikeres év, követő 400 éves küzdelem, majd az ezekben rátelepedő 100 éves nyomorúság, a 100 év magány természetes szövődményhez. Ez a rémálmuk pedig úgy hangzik, hogy a történelemre egy csendes hétköznap délután kihúz bennünket a nemzetek során. Az pedig, hogy ez a rémálom eddig még nem lett valóság, pusztán egyetlen dolognak köszönhető. Annak, hogy mi magyarok született túlélők vagyunk. Ebben a sportágban senki nem és ennek fogva egyedülálló nemzeti karakterünkben rejlik. Egy különös kombinációban, amely mind közönségesen úgy írható le, hogy nyugati értéket és keleti tisztelet. Annak, hogy egyszerre van meg bennünk az kették népének szabadság szeretete és a keresztény tanítás fegyelmezettsége. A kelet érzelemmus misztikuma és a nyugat tudatossága és hasznosítsége. Eredet mondáink, népi motivumaink, miképpen ma Péter emlékművén a turul, kellethez kapcsolnak bennünket. Keresztény kultúránk ugyanakkor, melyhez hűségünket azzal bizonyítottuk, hogy századokon át védőbástyaként oltalmaztuk Európát az oszmán-ottomán áradattól, a nyugati népek családjához követünket. 10 óra előtt pár perccel három autó ütközött október 5-én az 5-ös számú főúton Kistelek közelében. A kisteleki hivatásos és a Sándorfalvi önkéntes tűzoltók áramtalanították a járműveket. Majd megszüntették a forgalmi akadályt. Egy utas sérült meg a balesetben. Aznap este 8-kor pedig az M5-ös autópályán szenvedett balesetet két autó. A Budapest felé tartó pályatesten Balázsa közelében ütköztek össze. A szegedi és a kisteleki hivatásos tűzoltók végezték el a műszaki mentést. A balesetben három ember sérült meg.
Október 8-án egy melléképület és a benne tárolt berendezési tárgyak égtek szombaton egy Baksi családi ház udvarán. Az egység az oltást követően hőkamrával vizsgálta át a tűzzel érintett épületet. Személyi sérülés nem történt.